A műveltség honáról. Túl messzire szárnyaltam a jövőbe, elfogott a rettegés. Midőn pedig körülpillantottam, lám! Az idő volt egyetlen társam az időben. Visszafelé! Hazafelé szállottam akkor egyre jobban sietve, így érkeztem meg hozzátok, ti mostaniak, és a műveltség honába. Először közeledtem hozzátok látó szemekkel és igaz várakozással, bizony mondom. Reátok vágyakoztam szívemben. Erre mi történt vélem? Bármennyire rettegtem is, kitört belőlem a nevetés. Ennyi csiricsárét soha nem láttam még életemben. Csak nevettem és nevettem egyre. Bár lábam és szívem még remegett, hisz minden festékes bödön otthonra lelít, mondtam. Ötven tarkafoltal kipingált képpel és tagokkal, így ültetek itt csodálkozásomra, Timostaniak. És ötven tükörbe bámultatok közben, azok meg hízelgőn szajkózták menten színjátékotok. Bizony mondom, keresve sem találhatnátok jobb állarcot magatoknak saját arcotoknál, ti mostaniak. Ugyan ki tudna benneteket megismerni? Tel is tele róva a múlt jeleivel, melyeket új jelekkel pingáltatok át, minden jel magyarázó elől jól elrejtőztetek így. S még hogyha vesétek belátna is valaki. Ugyan ki hogy van még vesétek. Mintha színekből lennétek összetákolva meg enyves cédulákból. Népek és korok, mint tarkán villannak ki mögül, erkölcsök és hitek. Mindről tarkán beszélnek gesztusaitok. Aki lefejtené rólatok a fátylakat és a redőket és a színeket és a gesztusokat, legfőjebb madarakat ijesztgethetne végül a maradékkal. Bizony mondom. Magam levék az ilyet madár, mert mesztelenül, színektől megfosztva láttalak benneteket, és tovább bentem bizony, mikor szeretettel intett felém a csontváz inkább volnék napszámos az alvilágban a múlt árnyainál, még az alvilágiak is zsírosabbak és teltebbek tinálatok. Ez, igen, ez gyomrom keserűsége, hogy ki nem állhatlak benneteket sem mesztelenül. Sem ruhástul, ti mostaniak. Bármivel rettent is a jövő, bármivel rémiszti is a tovarebbent madarat, hivogatóbb az, és bizodalmasabb, mint a ti valóságotok. Mert így beszéltek. Valóságosak vagyunk tetőtől talpig, hit és babona nélkül. Így döngetitek melleteket, ó, bárha nincs is melletek. Igen, hogy is tudhatnátok ti hinni, ti csiricsárék. Hisz mázolmányai vagytok ti mindannak, mit hittek valaha is. Két lábon járó cáfolatai vagytok ti a hitnek, és minden gondolat fiszamai. Hitek nem érdemlők. Így nevezlek benneteket én, ti valóságosak. Ott van szellemetekben, mit az összes kor egymásra fecseget, és mindenkor álma és fecsegése valóságosabb volt, mint a ti éberségetek. Terméketlenek vagytok, ezért hiányzik a hit belőletek. Ám aki teremteni kényszerült, annak mindig is megvoltak a maga való álmai és csillagjegyei, és hit a hitben. Félig nyitott kapuk vagytok, sírások támasztják a falat körülöttetek. A ti valóságtok pedig ez, minden megérett a pusztulásra. Ó, hogy álltok előttem, ti terméketlenek, csontásoványodva. És akad bizony köztetek, ki tudta is ezt. És így szólott. Míg aludtam alig, hanem ellopott tőlem valamit egy Isten. Bizony mondom, elég lesz, hogy megalkossa belőle az asszonyt. Csodálatos bordáim szegénysége, így szóltak immár némelyek a mostaniak közül. Igen, nevetségesek vagytok nékem, ti mostaniak. Kivált kép pedig, mikor magatokon estek ámulatba. És jaj nékem, ha nem tudnék nevetni el És ki kellene hörpölnöm mindazt az agyvaságot, mit főztetek. Ám de így csak félvárról veszlek benneteket, mert nehezet kell elbírnom. Mit bánom én, ha még bogarak és szárnyas férgek is batyumra telepednek? Bizony mondom, meg sem érzem súlyukat. És nagy fáradtságom, timostaniak, nem is tőletek leend. Ó, hova hágjak még tovább! Vágyaimmal! Minden hegycsúcsról szülőföldeket kutat tekintetem! Ám de otthont nem leltem sehol, nincs maradásom a városokban, és feltörök minden kaput. Idegenek nékem és megvetendők a mostaniak. Kikhez nemrég úgy hajtott még szívem, és minden szülőföldről elűzettem én. Így hát csak gyermekeim honát szeretem immár, mely felfedezésre vár még a legmesszibb tengeren, azt keresem. Midőn vitorlát bontok újra meg újra. Gyermekeimen akarom jóvá tenni, hogy apáim gyermeke vagyok, és minden leendő időkön ezt a mostanit. Így szólott Zaratusztra.